Üdvözlök mindenkit a Dead Rising 2 videókritikájában. Hát először is kezdeném magával a játékkal, ami a sorozatnak ugye a második része. Volt még egy előzmény kiegészítő is, de hát sajnos PC-re nem jelent meg. Úgyhogy én magáról a játéknak a PC-s változatáról beszélnék most, amit hát jelenleg nagyon vártam, mikor már tudtam, hogy elkészítik Mary Mello a zombi filmeket, és tudtam, hogy ez nekem egy kötelező vétel lesz abban a pillanatban, ahogy megjelenik. Hát hál' Istennek az idő el is jött, rohantam is a boltba megvenni, és remegő kézzel telepítettem fel. Hát ezután belépve a főmenübe az első, amit meglátok, hogy van multiplayer lehetőség is, de hát ehhez live regisztráció kell, amivel én nem álltam neki baromkodni, úgyhogy egyből nekiestem a single kampánynak. Egy rövid átvezető után meglátjuk, hogy Chuck Green-t alakítjuk, néhai motocross világbajnokot, vagy legalábbis híres versenyzőt, aki jelenleg a Terror is Reality nevű zombi hentelős műsorban vesz részt, hogy az ebből megnyert pénzből Zombrexet vessen a lányának, akit megharaptak a zombikat. A Zombrex az egyetlen gyógyszer, ami képes 24 órára visszafogni a fertőzést. Egy rövid átvezető után ízelítót kaphatunk a műsorból, ahol ugye képességeinkhez mérten nyerhetünk pénzt, majd ezután megint egy rövid átvezető érkezik, amiből elég sok lesz a játékban. És hát azon veszük észre magunkat, hogy a műsor színhelyét ellepik a zombik, és nem tudjuk, hogy miért. Fogjuk a lányunkat és elmenekülünk egy bunkerbe, néhány túlélővel együtt, majd megint átvezető, és hát lényegében innen kezdődik a játék, hogy egy szellőző nyíláson keresztül eljutunk a bevásárlóközpontba, az egyik bevásárlóközpontba Fortune City-ben, ahol első feladatunk Zombrexet keresni a lányunknak, akinek ezt minden 24 órában be kell adni, különben zombivá változik. Ez lesz a játék egyik fő feladata. Hát ezt szerteszét találhatunk a városban, igazából meg nem határozható helyeken, sőt néha még a túlélők maguk is adnak nekünk, ha megmentjük őket. De az első adagot azt egy patikában találjuk meg, ide el is irányt minket a játék. Majd ezt beadva lányunknak elkezdődnek a tényleges küldetések, amiből mindig van egy adott főküldetés, amit sajnos időre kell megcsinálnunk, és vannak mellékküldetések, amiből néhány túlélő kiszabadításáról szól, néhány pedig főellenségek, úgynevezett pszichopaták legyőzéséről, akikből elég sok van a játékban, és hát sajnos nagyon nehezek. Készüljetek fel, hogy elég sokszor a hajatokat fogjátok tépni, és nagyon sokszor vissza fogjátok tölteni a pályákat, mert egyszerűen nem létezik őket legyőzni kezdeti állapotban, ugyanis mint egy RPG játék csak folyamatosan fejlődik, kezdetben egyes szinten indulunk minimális képességekkel, nagyon lassan lehet haladni, futni nem lehet a játékban, és ahogy gyilkoljuk a zombikat, folyamatosan presztízs pontokat kapunk, amikkel tudunk szépen gyorsan fejlődni. A játéknak egy nagyon nagy pozitívuma, hogyha végigjátszottuk és újra elkezdjük, akkor az előző játékban, ahol átvitt összes képességünkkel tudunk kezdeni. Ez mondjuk igencsak jól jött például most, amikor másodszorra kezdtem neki, és már 30-as szinten indultam. És érdemes sok pszichopatának így nekifesni. Mert ezt a játékban több helyen is leírják, fórumokon, meg a kiadó hivatalos oldalán is, hogy hát sok pszichopata van, akit nem lehet legyőzni elsőre. Kifejezetten csak a második nekifutásra. Hát beszéljünk kicsit magáról a városról. A játéktér hatalmas, egyetlen hátránya, hogy rengeteget tölt. Tehát szinte minden kapunk kimegyünk, legalább fél percet fog tölteni a játék. Ez valakit fölidegesít, én nagyon nem foglalkoztam vele, viszont magával ragadott a hangulat. A játékban találunk több kaszinót is, ahol különböző minijátékokkal tudunk foglalkozni, illetve a mindenféle elejtett pénzeket föl tudjuk venni. És hát elég logikusan rá lehet következtetni, hogy a különböző játékgépek félakörű rablók szétszúzásával is pénzhez juthatunk, illetve még nagyon fontos, hogyha ATM gépeket látunk bárhol a játékban, azt verjük szét, mert egy ATM-ben kb. $2500 van. És hát a pénzre azért szükségünk lesz, ha az aciban bármit venni akarunk. Az Zombrex az például $25,000, de azt hiszem a Porsche kulcsa, mert van az is a játékban, valamelyik vásárlóközpontban, az meg több $100,000, úgyhogy nagy szükség lesz a pénzre. A játéktér ugyebár, mint említettem, hatalmas, a több kaszinó mellett 2 bevásárlóközpontot és különböző nyílt tereket is találunk. A vásárlóközpontok az a legnagyobb flash az egészben, tehát a
sapkától a napszemüvegen át a cipőig, ruhán, mindent lehet változtatni, rengetegféle kombinációban, ami hát többször vicces. És ha mondjuk túlélővel vagyunk, és mondjuk egy jó kis feszülős női ruhát húzunk föl, hát akkor azok igencsak elkezdenek rajtunk röhögni. Tehát a játék nem szűkölködik a vicces jelenetekben, és nem is nagyon veszi magát komolyan. A vége felé kicsit elkomolyodik a sztori, az igaz, de az elején hát gyakorlatilag az egész olyan, mint egy vígjáték. Hát jókat lehet röhögni rajta. Most jönnek a fegyverek, amiből hát gyakorlatilag megszámlálhatatlan van a játékban. Rengeteg, nem is tudom, szóval a kártyalapoktól kezdve a baseballütőre át, gépfegyver, minden, kések, serpenyők, rengeteg. És hát a játék maga nagyon ötletes, mert például fölveszünk egy konyhában serpenyőt, és tűzhelyen kicsit melegítjük, akkor másodlagos fegyverként neki tudjuk nyomni a forró serpenyőt a zombik fejéhez, ami így azonnali halálhoz vezet. Tehát ezen is nagyon sokat fogunk szórakozni. Következő ugye a fegyverkombinációk, ami egy újítás a második részhez, és hát ez is a játék egyik legnagyobb pozitívuma, hogy a legidiótább kombinációkat lehet összehozni. Úgy, mint például a vödör és a fúrógép kombinációjából kijön egy olyan eszköz, amit ráhúzunk a zombi fejére, hát azt szépen lefúrja. Vagy az evezőlapát kombinálása a láncfűrésszel, és ilyen Star Wars-os dupla fénykardot megszégyenítő módszerrel lehet hentelni. De ebből következik ugye a fénykard is, amit a ékszer és az államlámpa kombinációjából hoz ki, csak ez is marha jól néz ki. Tehát igazából rengeteg, azt hiszem 50 féle fegyverkombó van. Ezekre kapunk ilyen kombókártyákat, amikor is tudjuk használni a fegyver másodlagos funkcióját, viszont ha mi magunk próbálunk összeszkabálni fegyvereket úgy, hogy ezt a kártyát nem találtuk még meg, úgy csak egyféle támadást használtunk, ami kevesebb presztízsponttal jár, hogyha megöljük a zombikat. A játék előre haladtával szembe fogunk futni azzal a problémával, hogy minden küldetés időre megy. Így, ha csak nem rohanunk megállás nélkül, nem fogunk tudni mindent megcsinálni, úgyhogy prioritálni kell. Sajnos azt sem fogjuk tudni, hogy melyik küldetés vezet bele egy pszichopatába, és a mentés még egy sarkalatos pont, ugyanis csak WC-ből lehet menteni, és 3 darab szlotra. Úgyhogy én javaslom, sűrűn mentsetek, mert ha egyszer kinyílnak, akkor ilyen Nintendo játékokat megszégyenítő módon kezdhetitek előről az előző lementéstől, ami rossz esetben több órányi játékvesztést jelent. Ez néha idegesítő, de meg lehet szokni, csak tudni kell, hogy hol vannak a mentési pontok, és lényegében nem lesz vele probléma. Úgyhogy ez se egy nagy probléma. A játék vége felé már nehezednek a küldetések, egy bizonyos gáz, ami nem derül ki végül is, hogy milyen gáz hatására. Ilyen szuper zombik is lesznek, akiket egy picit nehezebb legyőzni, és jóval gyorsabbak, mint átlagos társég, akik csak csoszognak. Úgyhogy hát nagyon meg kell szívnunk magunkat a végére. De a játékidő is elég hosszú, tehát ilyen 13-14-15 óra simán megvan, úgyhogy minden küldetést nem csináltam meg. Úgyhogy nem egy 4 órás játékról beszélünk. Szóval szerintem érdemes adni neki egy esélyt, ugyanis nagyon jó hangulata van, jók a karakterek, jók a szinkronok, a zenék különösen jók, külön a harcokhoz vannak zenék, külön a plázákban szólnak zenék. És hát ugye a grafika maga sem rossz, sok fórumon írták, hogy gagyi a grafika, meg évekkel ezelőtt elavult technikát használnak. Hát nem tudom, igazából én szerintem semmi probléma nincsen a képi világával. Tény, hogy sokszor framerate problémák vannak, de ha elnézzük, hogy egyszerre több 100 zombit mozgat a program a képernyőn, talán megbocsátjuk neki ezt, és a hosszú töltési időket is. Hát én személy szerint szívesen látnék egy harmadik részt a játékból. Nem tudom, ez meg fog-e történni, de minden esetre a szavatossága elég jó, simán többször végig lehet játszani, vagy akár ha valaki beregisztrál live-ra, akkor a multival is tud szórakozni. Ez teljesen attól függ, hogy ki mennyire kitartó és mennyire fogja meg a játék hangulata. Engem megfogott, úgyhogy én 10-ből 9 pontot adok a játékra, és
nagyon bízom benne, hogy nagyon hamarosan találkozhatunk egy folytatással. Amúgy a játéknak tudtom a 6 vagy 7 féle befejezése lehet. Én 2 láttam, igazából egyik se az a kimondott happy end, de valamelyik jobb a másiknál. Ez bizonyos döntéseket kell meghoznunk, amit szerintem mindenki fel fog ismerni a játék vége felé. Döntsetek belátásotok szerint, és mentsetek sűrűn, hogy mindkét befejezést meg tudjátok nézni, akár fél órányi plusz játék különbséggel is. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, remélem tetszett, és hamarosan jelentkezem egy következő játékkal. Sziasztok!